A Nemzeti Kutatási és Technológiai Hivatal 2004 és 2006 között Magyarország 7 régiójában 19 regionális egyetemi tudásközpontot hozott létre. A cél az volt, hogy az anyagi és szellemi erőforrások koncentrációjával az innováció felgyorsuljon, és megtörténjen a kutatásfejlesztés eredményeinek hasznosítása. A tudásközpontokat olyan szakterületeken hozták létre, amelyek a nemzetközi tapasztalatok alapján kulcstechnológiának tekinthetők, és a magyar gazdaság számára is kitörési irányokat jelenthetnek. Most induló 8 részes műsorunkban ezen tudásközpontok életébe nyerhetünk bepillantást, és megismerkedhetünk az elmúlt 4 év legfontosabb eredményeivel. Mai műsorunkban a Miskolci Egyetemre és az ott működő mehatronikai és logisztikai rendszerek tudásközpontba látogatunk el. Utazásunk a tudomány világába a Kutatók Éjszakája Miskolci programján indul, ahol a nagy közönség is megismerhette az egyetemen folyó kutatásokat, és megtudhatta azok gyakorlati hasznát a mindennapi életben. Bemutatjuk az egyetemisták által készített alternatív meghajtású járműveket, valamint azt is, hogy milyen új alkalmazásai lehetnek a szélcsatornának. Végül elkalauzoljuk nézőinket a gyakorlati oktatás és kutatás fellegváraiba, ahol valódi ipari folyamatok modelljein tanulnak a hallgatók, és keresnek pénzt az egyetem számára a kutatók. A Miskolc Egyetem az Észak-Magyarországi régió legnagyobb egyeteme. A Miskolc Egyetemen rendszeresen nemzetközi hírű kutatási eredmények születnek. Ezeket a kutatási eredményeket meg kell mutassuk az országnak, meg kell mutassuk a tudományos közvéleménynek, konferenciákon publikációkat készítünk, hogy bemutatkozzunk a világ tudományos közvélemény elé. De a Miskolc Egyetemnek kötelessége az, hogy szolgálja azt a közösséget, ahova helyeztetett. A Miskolc Egyetem szeretné megmutatni magát és a kutatási eredményeit a város ifjúságának, szeretné a régió felnőtt lakosságának bemutatni mindazt, amit az egyetem falain belül zajlik. A Kutatók Éjszakája egy nagyszerű alkalom arra, hogy az új kutatási eredményeinket megmutassuk azt, hogy mit csinál egy egyetemi tanár, egy professzor, akkor, amikor éppen nem az előadásait tartja, hiszen tudjuk azt, hogy évszázadok óta az egyetemeknek 3-as küldetésük van, a tudás őrzése, gyarapítása és átadása, a kutatás a tudás gyarapítását szolgálja, és a Kutatók Éjszakája pedig a tudás átadását, olyan szinten, ahogy azt a fiatalok be tudják fogadni. Örömmel tölt el az, hogy fiatalok ezrei jönnek ki ebbe a gyönyörű völgybe, a Miskolc Egyetem kampuszára, a Kutatók Éjszakáján, és megnézik az új laboratóriumainkat, és be tudjuk nekik mutatni a legújabb kutatási eredményeinket. Tudja-e, hogy mekkora a végsebessége a Miskolci Egyetem diákjai által épített pneumatikus autónak? 11 km per óra? Vagy 24 km per óra? Esetleg 55 km per óra? Hamarosan megtudhatjuk. 2005-től működik a Miskolc Egyetemen a Mehatronikai és Logisztikai Rendszerek Regionális Egyetemi Tudásközpont. Ennek a tudásközpontnak az elsődleges feladata az volt, és ma is az, hogy olyan tudást termeljen, ami az iparban közvetlenül hasznosítható termékekben, technológiákban, eljárásokban jelenik meg. Miskolc Egyetemen kezdetektől fogva nagy hangsúlyt fektettünk arra, hogy azonnal hasznosítható, iparban hasznosítható, gazdaságos, jó kutatási eredményeket érjünk el. A Tudásközpont tevékenysége során nagyon sok olyan problémával találkozott, ami az iparból jött megoldandó feladat, és több tanszék, esetenként több kar összefogásával tudtuk ezeket megoldani. Nagyon fontosnak érezzük azt, hogy az eredményeink hasznosuljanak, hiszen a technológiai fejlesztés, a termékfejlesztés akkor igazi, akkor ér valamit, hogyha nem csak az íróasztalnak, nem csak cikkeknek, tudományos cikkeknek termelünk eredményeket, hanem gazdasági hasznosulásuk is megvan.
A Tudásközpont kutatásaiban nagyszámú egyetemi hallgató is részt vesz. Erre jó példa a pneumatikus autók versenye, amire a diákok saját versenyautókat építenek, melyeket sűrített levegő hajt. Az izgalmas verseny díjain túl az egyetemisták sokat nyerhetnek abból, hogy saját maguk tervezik és építik meg az autókat. Rengeteg szakmai tapasztalatot jelent a különféle műszaki problémák megoldása, és a legtöbben még állásajánlatokat is kapnak, ahol az egyetem után elhelyezkedhetnek. Ez az autó 2,5 kilométer tudott menni egy ilyen körülbelül 14 literes palackkal. Nem mindig ugyanolyan palackkal tudunk vele menni. A versenyre is másfélét kaptunk, felkészülésre is. Ez most megint egy harmadik féle palack, ami rajta van. Körülbelül olyan 14 literes palackokat kapunk. 250-300 bar között vannak benne a különböző gázok. Ez lehet nitrogén, simán sűrített levegő. A palack után találunk egy reduktort, ami leszűkíti ezt a nyomást 8 bárra, maximum 8 bárra, ez használható versenykörülmények között. Ezen a 8 báron a verseny konkrét kiírása szerint 24 km per órával tudtunk leggyorsabban menni. Annyi, amit még hozzátennék, hogy gyorsul ez tovább is ez az autó, tehát 28-at is mértünk mi nem versenykörülmények között, tehát nyilván hosszabb pályán volt ideje kigyorsulni, de a 24 az versenykörülmények között sikerült. A gázpedálunk alatt egy egyszerű végállás kapcsolóval indítottuk a rendszert. Ez nem sikerült egy masszív kapcsolót beszerezni, de azért megoldottuk a dolgot, ugyanis a versenyen az történt, hogy a gyorsasági versenyben a kollega, aki vezette az autót, próbált jól beletaposni a gázba, hogy minél gyorsabban menjen. Hát ez a kapcsoló ez eltört, úgyhogy amíg ment a kör, addig ő félkézzel szerelte a két drótot, amit össze kell ilyenkor érinteni, amit a kapcsoló is összeérintene. Félkézzel összefogta a két madzagot, a másik kezével kormányzott, és így ment a gyorsasági kategóriában, és így is egész szépen szerepelt. Kérdésünk az volt, hogy vajon mekkora lehet a végsebessége a Miskolci Egyetem diákjai által épített pneumatikus autónak. A megadott válaszok közül a helyes válasz 24 km per óra. A pneumobil versenyen a legjobb autók 30 km per óra körüli végsebességet értek el, amellyel az átlagos futó embert már könnyedén lehagyják. A diákok természetesen tovább fejlesztik a modelleket, így jövőre már lehet, hogy gyorsabbak lesznek, mint a 37 km per óra sebességet is elérő olimpiai bajnok futók. Kutatás fejlesztés területét, hogyha nézzük, az áramlás és hőtechnika területén példaként tudnám említeni azokat a háztartási gépeket és berendezéseket, amelyeket a hétköznapi ember mindennapjaiban használ, és már találkozik azzal, hogy a hűtőgépeket különböző energiaosztályba sorolják, és amikor vásárol, az egyik döntő szempont lehet a színen, a méreten, az űrtartalmon túl az energiahatékonyság is. Ezekben a gépekben és berendezésekben az már jelzett áramlás és hőtechnikai folyamatok vagy eleve már az alapfunkcióhoz tartoznak, például egy hűtőgépben a hűtés, a porszívóban a légszállítás, vagy kiegészítő tevékenységet végeznek, például a gép belsejét hűtik, például egy fúrógépnél, egy csiszológépnél, tehát mindenképpen ezek az áramlás és hőtechnikai
részegységek jelentős szerepet játszanak a gép energiafogyasztásában, ezért ezeknek az optimalizálása, ez nagyon fontos feladat. A Tudásközpontban rengeteg háztartási gépet vizsgáltak meg és terveztek át a kutatók annak érdekében, hogy kevesebb energiát fogyasszanak. Először számítógépen végeztek szimulációkat, ahol kiválasztották a legbíztatóbbakat a szóba jöhető új variációk közül. Ezek után már csak a legígéretesebb modelleket ellenőrizték a szélcsatornában, amivel magát a kutatást is sokkal olcsóbbá és gyorsabbá tették. Az áramlás és hőtechnika területén a kutatás fejlesztésre és ennek az oktatásra való kapcsolatára egy jó példa lehet az Inotai Alumínium Kohó üzemcsarnokának a vizsgálata, ahol az üzemcsarnok természetes szellőzését vizsgáltuk abból a célból, hogy a dolgozók komfortérzete a lehető legjobb legyen, és a környezetvédelmi vonatkozásból pedig azt vizsgáltuk, hogy az épület által kibocsátott szennyeződések minél kevésbé szennyezzék a környezetet. Ezeket a kutatásokat az Inotai Alumínium Kohónak a 400 méter hosszú, 40 méter széles, 17 méter magas csarnokán végeztük, amelynek az 1:80-as modelljét lehet látni a szélcsatornában, amely szélcsatornában végzett vizsgálatok arra szolgáltak, hogy a vele párhuzamosan készült numerikus szimuláció eredményeit validáljuk, ami azt jelenti, hogy a numerikus szimuláció eredményeit hozzáigazítsuk a valósághoz. Kísérleti kontrollt jelentett ez a numerikus szimuláció számára. A vizsgálataink eredményeképpen a cég számára meg tudtuk azt mondani, hogy különböző nyári, téli időjárási körülmények között, különböző szélsebességek és szélirányok esetén hogyan kell a szellőzést beállítani ahhoz, hogy a szellőzésnek a paraméterei, a légcsereszám, a komfort paraméter a lehető legoptimálisabb legyen. És hogy arra is kitérjek, hogy a kutatásfejlesztés hogyan hat vissza az oktatásra, példaként tudnám azt megemlíteni, hogy ezen a témán, ennek a témának a numerikus modellezésén dolgozó doktorandusz kolléga éppen a hetekben védte meg sikeresen doktori disszertációját ebből a témából. Tudja-e, hogy mit akar a Miskolci Tudásközpont nevében is szereplő mehatronika kifejezés? A mechanika és a bionika közös tudományát? Ne talán a mechanikus technika rövidítését? Vagy a mechanika és az elektronika összeházasítását? Hamarosan megtudhatjuk. A Miskolci Egyetem hagyományosan egy műszaki egyetemként indult, ma már 8 kara van, és csupán a fele profil kapcsolódik a műszaki területekhez. Ez nem azt jelenti, hogy nem örülünk nagyon a további karoknak, hiszen olyan interdisziplináris területek alakulhattak ki közgazdászokkal, jogászokkal, akár a környezetvédelem, akár más olyan területen, menedzsment területén, ahol a műszaki, közgazdasági, jogi képzés összekapcsolódhat egymással. Én azt gondolom, hogy kölcsönösen erősítik egymást, de hát az innováció területén nyilvánvalóan műszaki területeknek kell viszonylag gyorsan eredményt produkálni. Én úgy gondolom, hogy valamikori nehézipari profilból ma átmentünk, minden olyan profilt művelünk az egyetemen, ami a magyar gazdaság fejlesztés számára fontos, és amely az egyetem tudását versenyképesen tartja nagyon fontos európai mércével. A pályázati rendszerből a Miskolci Egyetem az utóbbi 3-4 évben talán a második legnagyobb összeget nyert el a magyarországi egyetemek között. Ezeket az összegeket mind-mind olyan fejlesztésekbe fordítja, amely mint infrastruktúra segíti a laboratóriumokat, berendezéseket, gépeket újít meg, és mindezt úgy próbálja megtenni, hogy minden fejlesztésnek van piaci háttere. Tehát ma már kevés az, hogy egy oktatónk nagyon szeretne megmérni valamit, és abból publikálni. Ma nem ebből áll a kutatás, abból áll, hogy ezt az eredményt el kell adni a piacon,
és hát egyetemi vezetőként mondom, hogy és az egyetemnek ebből bevételt kell realizálnia, hiszen az állami támogatás a működésünk fele összegét fedezi. Ezt mi nagyon komolyan veszük, és az egyetem ezekkel a megelőző pályázatokból nyert pénzekkel átáll egy kutatási pályára, majd a piacról jövő igényeket fogadni tudja, és meg tudunk annak felelni. Az ipari igények alapján történt műszerbeszerzésre jó példa az automatizált logisztika laboratórium létrehozása. Itt az egyetemista diákok nem csupán számítógép segítségével érthetik meg a bonyolult ipari rendszerek működését, hanem kézzel fogható közelségbe is kerülhetnek a gépekhez. Olyan gépekhez, amelyek a valós életben, igazi gyártási folyamatokban is működnek, például egy hűtőgépgyárban. A diákok számára azért előnyös a gyakorlati oktatás, mert sokkal jobban fel tudnak készülni a valódi problémák megoldására, mintha csak tankönyvekből tanulnának. Kérdésünk az volt, hogy mit akar a Miskolci Tudásközpont nevében is szereplő mehatronika kifejezés. A megadott válaszok közül a helyes válasz a mechanika és az elektronika összeházasítását. A mechatronika az intelligens gépek tudománya, ahol a gépészet, az elektronika és az informatika egymást kiegészítve kapcsolódik össze. Mechatronikai alkatrészeket találunk ma már mosógépeinkben, autóinkban és szinte minden más háztartási és ipari gépünkben is. Ez a tanszék úgy jött létre, hogy a Bosch cégcsoport a Miskolci Egyetemmel egy szerződést kötött arra, hogy itt a műszaki és tudományos területen a mechatronikai oktatást, kutatást, illetve ennek terjesztését nagyobb mértékben oldja meg, a régióban különösen, hiszen ezeknek a gyáraknak ilyenfajta mérnökre van szükségük. Ez a projekt egy 1 millió eurós projekt volt. Ennek egy része az itt látható mechatronikai laborokban testesül meg, amely a gyakorlatorientált képzést szolgálja. Másik részét pedig, mint 3 évig vállalkozó típusú tanszék, kutatásfejlesztési munkákból kerestük meg, mintegy 28 projektet oldottunk meg ez idő alatt a kar munkatársaival karöltve. Ha körbenézünk a háztartásba vagy a mindennapi életünkbe, akkor számos mechatronikai berendezés vesz körül bennünket. Gondoljunk csak a gépjárműre, ahol a blokkolásgátó, tehát az ABS fékrendszereket találjuk, vagy a menes stabilizátorokat, ESP rendszereket, vagy kipörgésgátlókat, de említhetnénk az automata sebváltókat is. Vagy közelebb hozzam, háztartási mosógépek, vagy háztartási kéziszerszámok ugyanígy említhetők, vagy a digitális autofókuszos fényképezőgépek váltották fel a hagyományosat, vagy említhetnénk a fekete lemezes lemezjátszót, fölváltották a CD lejátszót, és így tovább. Azt hiszem ezek a példák jól szemléltetik, hogy a mechatronika hol található, de a gyerekjátékokban is ott van a távirányítású autókban, repülőkben, helikopterekben. Azt hiszem, hogy ennyi példa elegendő is talán ahhoz, hogy átérezzék, hogy valóban ez egy fontos terület. Amit itt látunk, az egy összetett mechatronikai rendszer. Ugye ez 3 különböző egységből áll. Az első egység egy válogató egység, a második az egy gépészeti berendezés, a harmadik pedig egy logisztikai rendszer. Ezek egymással profi buszon keresztül működnek, és természetesen külön-külön is működnek ezek a részegységek. Ugye nagyon fontos, hogy ez egy konkrét ipari feladatnak a modellje, gyakorlatilag egy kész terméket fogunk elraktározni,
És ugye ez a kész termék pedig ugye három alkatrészből áll jelen esetben, egy alsó, egy felső rész, amit ugye szegecsekkel kell összesajtolni, és ezt a sajtolást az a gépészeti berendezés végzi. Ez a gépészeti berendezés ugye akkor is működik, ha a többi rendszer nem működik, illetve van külön rajta kétkezes biztonsági indítás. Ugye a válogatórendszer pedig ugye szenzorok segítségével tudjuk érzékelni az egyes munkadarabokat. Háromféle munkadarab van, egy fém munkadarab, ez lesz az alsó része, a felső rész az pedig egy műanyag munkadarab, ebből kétféle van, van egy jó, az lesz a fekete színű, és van egy rossz, az pedig a fehér színű, tehát ezt a szenzoroknak meg kell tudni különböztetni, és a rossz munkadarabot ugye vissza kell küldeni a szállítószalagnak. Innen a válogató részből pedig ugye megy egy forgatóberendezésbe, ahol a szegecseket beépítik, a szegecsek beépítése után pedig ugye manipulátor segítségével a sajtológépbe kerül, illetve egy másik manipulátorra pedig a felső részt is a sajtológépbe helyezi. Ugye amikor megtörtént a sajtolás, akkor pedig ugye egy szállítószalagon keresztül ugyancsak manipulátorral ugye el kell raktározni, és a raktározás pedig ugye korszerű logisztikai rendszerként tekintve egymás után sorba teszi a kész munkadarabokat. Ennek a rendszernek egy nagyon fontos szerepe a hiba diagnosztika, a hiba keresésnek a begyakorlása. Ipari rendszerekben, például egy autógyárban ugye előfordulhat bármikor, hogy meghibásodik egy rendszer, egy anyagmozgató berendezés, egy hajtómű, egy PLC, program, vagy akár egy elektronika. Ilyenkor nagyon fontos, hogy a hibát minél hamarabb megtalálják, mivel ez a leállás, ez több ezer, több tízezer eurós költségkiesést jelenthet, illetve több embernek áll addig a munkája, és nem halad a termelés. Ilyenkor a legfontosabb, hogy minél hamarabb megtalálják a hibát, és minél hamarabb elhárítsák ezt a hibát. Itt ezen a kis rendszeren, ezen a modellen könnyen begyakorolható a hibakeresés. Itt nem okoz költségkiesést, itt nem okoz balesetet. Egyszerűen fel lehet készülni mindenféle hiba jelenségre, hogy azt mi okozza. Át lehet vizsgálni a PLC-ben futó programot, át lehet vizsgálni az elektronikának a kötését, a pneumatikának akár a vezetékezését, meg lehet találni hibát, és ezt be lehet gyakorolni. Ezek után, hogyha egy gyárban megszólal a vészcsengő, hogy hiba történt, akkor ott terem a Miskolci Egyetemen végzett gépész, és másodpercek alatt elhárítja a hibát. Ez a tanszék egy igen jó példája az Ipar és az Egyetem Szövetségének. Ez egy innovációs példaként szolgált a tanszék létrehozása, és az országban több felsőoktatási intézményben hasonló célú tanszéket, intézeti tanszéket létesítettek. Mi ennek örülünk, és azt mondjuk, hogy ez a út a jövőbe, amikor is az Iparral Szövetségbe képezzük a hallgatóinkat. Nagyon szoros kapcsolatban vagyunk, számos területen hallgatóink kint vannak a gyárakban gyakornokként, nyári szakmai gyakorlaton, ott készítik a projektfeladatot, szakdolgozatot, diplomamunkát, különböző díjakat írnak ki a hallgatóinknak, amire pályáznak, kihívásprogramokat és így tovább, de talán említhetném az igen ismert elektromobil és pneumobil versenyeket, amelyre a hallgatóink nagy lelkesedéssel készülnek, és azt hiszem, hogy ennél jobb gyakorlati képzést nem is lehet elképzelni, amikor ez a feladat.